Sziasztok! Megnézzük, hogy mit hoz számunkra a következő 48 óra, ismét a cigánykártyával és a tarot kártyával. Lássuk. Míg eldöntöd, addig nyugodtan megállíthatod a videót, ha ennyi idő nem volt elég, és aztán folytathatod. Úgyhogy köszöntöm, aki a cigánykártyát választotta. Lássuk, hogy számukra mit mutatnak a lapok, mit rejteget a következő 48 óra. Milyen titkok lappanganak előttünk álló időszakkal kapcsolatban. Megnézzük, hogy milyen dolgok várhatók. Hoppá! Nem túl vidám időszaknak tűnik ez a következő 2 nap. Fontos szerepe lehet benne egy idősebb, érettebb, okosabb vagy bölcsebb nőnek, aki lehet családtag, közel álló személy, bárki, és nagy szerepe lesz a következő 48 órában a félelemnek, vagy a féltékenységnek is az életünkben, de bármit is mondok, most megkérdezem azért a részleteket előtte, hogy lássuk a szerencsétlenséggel kapcsolatosan milyen bővebb információt kapunk a szerencsétlenséggel. Hát úgy látom, hogy úgy érezzük, hogy ilyen, mintha egy véget nem érő történetbe csöppentünk volna, és ezek a belső monológiaink, a belső vívódásaink újra és újra előjönnek, és ezek gyakorlatilag a ellenségként, hát minden esetre nem a barátunkként vannak jelen az életünkben. És azt mutatják a lapok, hogy jó lenne, hogyha ennek így véget tudnánk vetni. Talán úgy, hogy valami rendkívüli, hirtelen, jó, örömteli eseményre kezdünk fókuszálni, és ezzel talán sikerül ezt a belső ellentmondást feloldanunk, vagy legalábbis a fókuszunkat elvinni róla, és már ezzel is nagyon sokat tettünk, hogyha képesek vagyunk az állandó önmarcangolásunk helyett valami szépre, jóra gondolni, mert az azért hosszú távon hozhat pozitív eredményt, mert ha nem változtatunk így a hozzáállásunkon, a saját megéléseinken, akkor az nem túl kellemes jövőt mutat számunkra. De megmutatjuk, hogy a félelmeink, és valószínűleg ezek a belső önmarcangolások ebből a félelemből táplálkoznak. Szóval ezek a félelmeink mire vonatkoznak? Mi az, amitől félünk? Mi az, ami ilyen ellentmondásos érzéseket vált ki bennünk? Mire gondolunk? Hát itt amennyiben te hölgy vagy, akkor saját magaddal kapcsolatban, ha férfi néző vagy, akkor pedig a szeretett nővel kapcsolatban túl sok az agyalás. Túl sokat foglalkozunk azzal, hogy mennyire szerencsés a mi érzelmi életünk, és mennyire fog jól működni. Tehát túl sok hangsúlyt fektetünk erre az életterületre, és ez okoz bennünk rengeteg ellentmondást, belső harcot, belső vitát,
megmagyarázom, és aztán az ellenkezőjét is képes vagyok megmagyarázni. Szóval, hogy ilyenekkel töltjük el az időt, és ez tesz bennünket szomorúvá. Viszont megkérdezem most így a szomorúság lapjára, hogy értem, hogy ezzel vagyunk elfoglalva, de hogy mi az, ami a 48 órában történik velünk ezzel kapcsolatosan, ami talán kibillent bennünket ebből a szomorú állapotból, vagy arra késztet, hogy megváltoztassuk ezt a nézőpontunkat, ezt a hozzáállásunkat. Tehát a szomorúság lapjára azt szeretném kérdezni, hogy hogyan szüntethetnénk meg a szomorúságot? Mit mutatnak a 48 óra vonatkozásában a lapok? Miben reménykedjünk? Miben? Ugye arra azt kérdeztem a szomorúság lapjára, hogy kapcsolatosan, hogy mit tudunk tenni, illetve mire adódik lehetőségünk így a 48 órában, hogy ezt a jelenlegi ellentmondásos állapotot fel tudjuk számolni magunkban. És erre kijött a reménylapja, és meg a lelkész. Tehát, hogy én ebből azt gondolom, hogy így mélyen legbelül merjünk reménykedni abba, merjük elhinni azt, hogy megtörténik az a találkozás, amire vágyunk, és akkor itt most nem a konkrét személyre gondolok én, tehát ne arra, így amikor azt mondom, hogy az a találkozás, amire vágyunk, akkor ne azt gondold, hogy a Péterrel való találkozásodra koncentrálj, hanem hogy azzal a személlyel találkozol, akivel aztán elmélyülhet a kapcsolatod. Tehát ebben a gondolatban, ebben a kontextusban kellene igazán mélyen reménykedni, hinni. Ugye így a lelkész és a reménnyel együtt az egy ilyen nagyon mély, elkötelezett hitet, már olyan bizonyságos tudás, tehát hogy én nem tudom, szóval nekem vannak ilyen dolgaim, amikor valamikor kérdezik, hogy honnan tudom, nem tudom, tudom. Tehát egyszerűen tudod a dolgokat, hogy tudd azt, hogy megtörténik az a találkozás, amire mindig is vártál, és ami meghozza azt a boldog kapcsolatot, azt a boldog kapcsolódást, amiben te reménykedsz, és ami miatt most ez a rengeteg belső vívódásod van, az agyalástól kezdve a saját veszekedéseid, és ez már elég régóta tarthat ez az állapot. És ez történik annak ellenére, hogy esetleg van körülötted olyan személy, aki már próbál erre rávezetni, vagy van körülötted olyan személy, aki miatt keletkeztek benned ezek az ellentmondásos gondolatok, érzések, de mindenképpen azt tanácsolják a lapok a következő 2 napban, hogy merítsél valahonnan, máshonnan erőt ahhoz, hogy vagy döntsd el, egyszerűen csak döntsd el magadban, hogy innentől kezdve mély hittel arra koncentrálok, hogy találkozok egy olyan társal, aki megadja számomra azt a stabil elköteleződést, amire egész életemben vártam. És talán ez mantrának is jó lehet tulajdonképpen, hogy innentől kezdve ezt akarom. Aki mondjuk valamilyen technikát, ilyen mantrás technikát ismer, az esetleg azzal együtt ötvözve tudja ezt mondani, hogy elmélyíteni
a belső világában, és átállítani a sejtjeit gyakorlatilag, mert itt erről van szó, hogy ha átállítjuk a sejtjeinket egy pozitívabb szemléletre, mert ugye ezt nézhetjük úgy is, hogy ahogyan eddig, hogy már engem senki nem akar, és mondhatjuk úgy is, hogy tudom, hogy van olyan ember, és tudom, hogy találkozom vele, akinek én leszek a fontos egyedül. Én most ezekből a lapokból ezt a nagyon pozitív kisugárzást vagy erőt látom, függetlenül attól, hogy ami elsőre kijött, az elég szörnyűnek tűnik, de az összességében ezt a mondandó jön nekem most így át ebben. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál, megnézted, ha megírod, azt is szívesen elolvasom, és minden jót kívánok, sok erőt és kitartást ehhez, hogy meg tud tenni. Sziasztok! Hát lássuk akkor, hogy akik a tarót választották, a tarótkártyát, azok számára milyen dolgokat, lehetőségeket tartogat a következő 48 óra. Lássuk, hogy mit tartogat a következő 48 óra. A tarótkártyát választók számára ez már egy sokkal cselekvés teljesebb lapok, mint volt a másik. Mert itt azt mutatják nekem, hogy egy olyan utazás, kommunikációra van lehetőség ebben a következő 2 napban, amikor valami új érzelmi irányt kezdhetünk el, és majd hátrahagyhatjuk azokat a régi dolgokat, amelyek érzelmileg nagyon fontosak számunkra, de tudjuk már, hogy nagyon károsak is egyben, hogy lehúzók, és tudjuk, hogy ezek mondjuk a pillanatnyi hitvilágunkkal már nem egyeznek meg a jelenlegivel. És ez azt jelenti, hogy ez a pillanatnyi vagy a jelenlegi hitvilágunk, hogy fejlődtünk, változtunk, és változott az élethez való hozzáállásunk, a nézőpontunk, és ennek a nézőpontnak a szemszögéből visszatekintve dolgokra rájövünk, hogy vannak érzések, érzelmi helyzetek, amiket ott kell hagynunk, mert különben nem tudjuk beengedni azt az újat, ami nagyon sok jóval kecsegtet, és itt a 48 órában megjelenik a mozgáslapja, hogy hirtelen váratlanul betoppanhat az életünkbe egy olyan esemény, kommunikáció, bármi lehet a 2 közül, amire már nagyon régóta türelmesen várunk. De megkérdezem, hogy kaphatunk erről bővebb információt, erről a botok 8-asáról? Kaphatunk-e, hogy mit jelent itt ez a botok 8-asa? Kaphatunk-e erről valami bővebbet? Valami bővebbet erről. Hát most nekem az jön erről, hogy kiböjtöltük ezt az eseményt, tehát valami olyan dolog fog következni, amihez a szükséges időt és energiát beletettük már. És most elérkezik ebben a tekintetben az az isteni időzítés, ahogy szokták gyakran mondani, tehát elérkezik annak az ideje, amikor végre termőre fordulhat egy bizonyos cselekedet sorunknak
a fája, és ez például lehet összefüggésben a főpappal, amit az előbb mondtam, hogy lehetséges, hogy egy fejlődési folyamaton mentünk keresztül, és most elérkezünk abba az érettségi fázisba, amikor már megmutatkozhat az eredménye ennek a fejlődésnek, illetve képesek vagyunk meglátni az eredményét, mert azért az is benne van, hogy lehet, hogy korábban is megmutatkozott már ilyen lehetőség a számunkra, de nem vettük észre. És ezt újra elmondom, hogy bizony ez a mi befogadó képességünkkel áll arányban, hogy mi vagyunk képesek, milyen lehetőséget vagyunk képesek meglátni, befogadni, egyáltalán észrevenni. És sokszor nem arról van szó, hogy nem jönnek a lehetőségek, csak mi nem vesszük észre. Megkérdezzük még, hogy mit tudhatunk meg itt a Kejhek 8-asáról, milyen érzelmi hátrahagyásra vonatkozik itten. A női főszemély és a horgonylapjával én azt gondolom, hogy itt, ha hölgyek vagytok, akkor rátok vonatkozik, ha urak, akkor szívetek hölgyének az a vágya, az a korábbi berögződése, hogy ő leszeretne horgonyozni, de már nagyon, és mindegy, hogy hol, csak bárhol, csak találjon egy olyan biztosnak látszó kikötőt, és tulajdonképpen az sem baj, hogyha nem annyira érzelmi alapú, és most nekem az jön, hogy ezt a hozzáállást lesz lehetőségünk hátrahagyni ezzel a Botok 8-as eseménnyel, ami következik, és ez ad arra lehetőséget, hogy ilyen mélységben megváltoztassuk az életünket. A Kejhek ászára is kérnék szépen valamilyen információt, hogy megtudhatjuk-e, hogy milyen téren, vagy milyen új érzelmi megnyilvánulásra lesz lehetőségünk, vagy hogyan valósul ez meg, ez a Kejhek ásza. Kejhek ásza. Én most ebből azt gondolom, az jön így belsőben, hogy, mert akartam még húzni, de nem kellett, vagyis azt mondták, hogy nem kell, de ez így komolyan, hogy benne van, hogy tulajdonképpen ott a kutyalapjával, a hűséglapjával türelmesen vártunk, türelmesen végigcsináltunk néhány dolgot az életünkben. A hajóval szép lassan új vizekre eveztünk, új távlatokat nyitottunk a saját életünkben, ezáltal a kígyólapjával itt ugye nem a gonosz nő személyre vonatkozik, hanem a gyógyulásra. Ezáltal gyógyultunk, és akkor itt már kapcsolódik is a főpaphoz, hogy egy olyan fejlődési folyamaton mentünk keresztül, ami által képesek vagyunk az új pozitív érzelmi nyitást, változást befogadni, és ez megint csak a Botok 8-asához vezet, tehát nem mutatja meg azt, hogy mi lesz ez, valószínűleg azért, mert sokan nézitek, és akkor sokféle lesz, de a lényeget elmondja az, hogy ugyanaz, amit az előbb mondtam, hogy egy hosszú folyamatnak a stádiumához értél, ahol is megérdemled a jutalmat, és meg is érkezik.
és akkor ez várható a következő 48 órában számotokra, hogy a megérdemelt jutalom részteljesítésként megérkezik az életedbe. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, megnézted. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!